Üdvillő módon mindenkinek! A májusi szélpercek az egy kicsit kimaradt, hát ugye itt nagyon sok minden összejött egyszerre, és ráadásul egy kis technikai probléma is közbejött, ami végleg megpecsételte a sorsát a videónak. Azonban a Vevor megkeresett, hogy ők bizony támogatnák a szélperceket, méghozzá egy meteorológiai állomással, hogy lássuk, hogy honnan fúj a szél, mennyit fúj a szél. Nézzünk is bele, hogy miről van szó. Jó, tehát nézzünk bele, hogy milyen támogatás is érkezett. Na, álljál meg! Ez azért nem semmi. Station Meteorologique, ez valami franciául van. Ez franciául van, én úgy látom. Panneau solaire. Jújjújjújjúj. Reméljük, hogy van valami értelmesebb nyelven is. Weather Station, ez nem az. Meteorological Station, ez lesz a miénk, az angol. Na, ez már valami értelmes nyelv végre valahára. Van itt még gyakorlatilag egy ilyen gyors üzembehelyezési útmutató. Hát ez nagyon komoly hely. Ha hiszed, hanem ez valami nagyon-nagyon komoly cucc. Amikor már itt még wifi jelszót is kell megadni, meg mindent. Ez nem semmi. Na de nézzük meg, hogy mit tartalmaz a csomag. Mert ez az érdekes, ugye? Úgy látom, hogy első körben kapunk egy ilyen esőgyűjtőt. Ugye azt is meg tudjuk nézni, hogy hány milliméter eső esett. Abban a bizonyos időintervallumban. Jönnek itt a felfogatások, úgymond. Ez még mindig a felfogatás. Szélkakas. Itt most lesz egy főegységünk. Aha, igen, ő itt a főegységünk. Ugye ide jön fel a szélmérő, a szélkakas. Ez egy napelem akar lenni, ha jól látom, és benne az akupak. Ugye vezeték nélküli motyóról beszélünk. Itt van a szélmérő berendezésünk. A háromágú kis kanál. Valami pótalkatrész, ez felfogatáshoz lesz. Jön hozzá egy tápegység, ez biztos a főegységhez tartozik. Csavarhúzó szerszámok, ugye. Tipli csavarkészlet. Ez megint a felfogatásért felelős. És ami nagyon-nagyon fontos számunkra, van nekünk egy idézőjelben beltéri egységünk, amit ugye valahova föl kell ezt majd szerelni, és ugye itt fogja majd nekünk mutatni az állomás egészen pontosan, hogy hány fok volt, mennyi eső esett, stb. Mérez mindent is gyakorlatilag. És ugye ebbe itt látom, lehet beletenni valami elemet. Aha, kihajthatós lábbal van, tehát akkor asztalon is elhelyezhető, de akár fel is akasztható, itt van ugye a kis kulcsuk idézőjelbe. És nyilván ez működik tápegységről, és természetesen nem muszáj elemekről üzemeltetni. Na hát ezt valahogy bekonfiguráljuk, ott megnézzük, hogy néz ez ki, amikor összeállítottuk. Nem egy nagy bonyolult dolog, hát gondolom mindenki el tudja képzelni, hogy felillesztjük a szélmérőt, a szélkakast, a stb. És gyönyörűségesen elkezdjük a beüzemelést. Az összeszerelés egyébként zökkenőmentes volt, hát semmi bonyolult természetesen, hát ugye ha elindulunk itt szépen az ábra szerint, hát természetesen betesszük ezt a tartóoszlopot, rátesszük a talpacskát, feltesszük ezt a szélmérőt, a széliránymérőt, ugye a nedvesség vagy esőmérőt, csatlakoztatjuk az akut, ugye itt ez egy napelem akar lenni, itt alatta ott van gyakorlatilag egy nikkel-metál hibrid akupak, amit csatlakoztatni kell, gyárilag az nincsen csatlakoztatva. És aztán beállítjuk szépen gyönyörűségesen, délfelé nézzen a napelem, hát egyértelmű, mert az magától érthetődik. Meglevesszük róla a fóliát természetesen. Hát ezt nem tudjuk rajta hagyni semmi szín alatt sem, mert ugye ez így másképp nem fog működni.
Ezt muszáj levenni még nekem is. Pedig én rajta szoktam hagyni a fóliát mindenen. Hát meg nem mondom neked hány cellás napelem van, de arra feladat tökéletes egyébként, hogy ezt a kis cellacsomagot töltse nekünk, és akkor ugye tudjuk mérni a szélnek a sebességét, a szélnek az irányát, a fénymérés, és természetesen a csapadéknak a mennyiségét is. Itt fent pedig van egy ilyen kis buborékunk, amivel ugye be tudjuk állítani, amikor fölkerült a helyére az egész szerkezet, hogy ez pontosan függőbe legyen, azaz így vízszintesen, de függőbe érted. A beltéri és a kültéri természetesen vezeték nélkül fog kommunikálni. A beltéri az működik elemekkel is, de működik a mellékelt kis tápegységgel is, ami egy 5 voltos tápegység. És elvileg össze fog párosodni abban az esetben, ha elindítom. Ugye itt már elindítottam az egységet, mármint hogy összecsatlakoztattam az akut, ezt csak el kell indítsam, és saját magától meg fogja találni, úgymond a párját. Nézzük akkor az első csatlakozást, mennyire lesz zökkenőmentes. Azt mondja, hogy itt van oldalt a csatlakozónk. Tehát így nézünk ki. Na, már ez se új most már. Hát a hőmérsékletet már mér egyébként. Azt mondja, hogy in 22, out 21,4. Mondjuk ez érdekes, mivel bent van mind a kettő, bár mondjuk a belső hőmérő az nyilvánvalóan ebben a készülékben van, én meg ezt tapogatom, szóval egyértelmű, hogy ez magasabb értéket fog mutatni. Azt állítja, hogy egy kicsit felhős most per pillanat. 0,42 Klux, 0 UV. Mutat ez mindent lényegében. És akkor az igazi kíváncsiságom nekem az, hogy ide középre nézzünk, ide a windhez. Egy helyen itt elfordítom. Akkor ő itt nem változik? Hát nem változik itt semmi. De változik. Ott az észak. Most akkor délfele fordítom, hogy dél legyen. Van egy kis késleltetés azért. Igen, hát határozottan elég sok késleltetés van alapvetően, de átváltott délre. Van benne majdnem 5 másodperc. Most ugye én itt manuálisan pörgetem itt a kis szélmérőnket, és akkor azt állítja, hogy ilyen 3,3 km/h szél fúj. Na de, ez most így működik is. Szóval be kéne akkor regisztrálni ezt a wifi részét is, hogy lássuk akkor, hogy mi történik akkor, ha adunk neki wifi-t is. Villog itt a képernyőn ez a kis wifi ikon, tehát azt mondja a használati, hogy ezt a baró gombot nyomjuk meg legalább 3 másodpercig. Villog az AP felirat, kikapcsolom a wifi-t, meg vissza be, és ott van, valóban. Ez lenne az. És hozzá is tudunk csatlakozni. Hihetetlen, és működik. Internet hozzáférés nagy valószínűséggel nem lesz. Azt kell csináljuk, megnyissuk egy böngészőt, beírjuk, hogy 192.168.1.1. Ide belépünk, és már is a mindenféle jelszó nélkül a beállító központban találjuk magunkat alapvetően. Fent ki tudjuk választani, hogy milyen nyelven szeretnénk kommunikálni, maradjon Englishbe. A routerbe ki tudjuk választani a meglévő hálózatot, én most a Microsilver LD-t fogom megadni neki. Természetesen itt meg kell adjuk a Wi-Fi jelszavunkat, a készüléknek kell megadni konkrétan. Ha ezzel meg vagyunk, akkor tudunk lejjebb görgetni, és ott lesz, hogy Weather Server Setup, Weather Underground Station ID, Station Key. Hát ez így eléggé nehéz ügy, hogy mi ezt tudjuk, mivel még nem regisztráltunk ezekre az oldalakra, tehát nem tudjuk. Úgyhogy ezt figyelmen kívül is hagyom. Azt mondom neki, hogy a time zone-t viszont megadjuk neki, hogy ez plusz 2 óra, ja, plusz 1 óra, bocsánat. Kicsit ugye eltévedtem, és akkor ezt áplizom is lényegébe. És akkor innentől kezdve ő be fogja majd húzni a időt egészen pontosan. Hagyjad most ezt a jelszót.
Advanced-ben egyébként láthatjuk, hogy Celsiusban vagyunk állítva, és ugye itt mindenfele tudunk úgymond kalibrációkat végezni. Jelen pillanatban ez nullán van, de korrigálni lehet úgymond az eredményeket, hogy mi legyen. Menet közben én úgy látom lecsatlakozott a hálózatról, mert nem kérte senki, hogy lecsatlakozzon róla. De hát ez az Android, ez már csak ilyen technikailag. Viszont megtörtént a beállításunk, maradjunk annyiba, hogy annak ellenére, hogy nem sok mindent csináltunk, csak egy jelszót adtunk meg egy wifi hálózattal. Innentől kezdve már azt látjuk a valós dátumot, időt, kitehetjük az eszközt a szabadba most már, és akkor mérheti a valós eredményeket. Kikerült az eszköz az épület tetejére, szépen forog is egyébként. Nagyon jó dolog egyébként, hogy ki lehet visszintezni. És akkor nézzük meg, hogy bent mit mutat, hogy van egyáltalán térerő. Immáron már működünk egy 2 napja, és nézzük akkor át ezeket a dolgokat, hogy mit is mutat, mert ugye hát nekem is ismerkedni kell a készülékkel, lássam már, hogy működik így egyáltalán. Tehát ugye látjuk a külső hőmérsékletet, páratartalmat, belső hőmérsékletet, páratartalmat, szélsebességet, olyan egységben, amilyenbe beállítjuk természetesen, az irányát is látjuk, az, hogy felhős napos, egyébként, hát most én naposnak látom, de ugye gondolom a barométer szerint ugye felhősnek kalkulálja ki, hát ugye az órát, milyen holdállásunk van, ugye csapadékot, barométer, ugye légnyomás, UV-indexet, és ugye magát a fényt is látjuk, most watt per négyzetméterben van beállítva. Természetesen a tempre kattintva, illetve érintve, hát nem kell itt kattintani, akkor láthatjuk, hogy 22,1 foknak érezzük. Hőindex 23,4, ez nem tudom, hogy mire akar. Windchill az üres még mindig. Devpoint az pedig len 5,3, 5,8 fok, most hirtelen megváltozott egyébként. Rainbe természetesen nulla minden. Weeklybe 57,8-at mutat. Lehet, hogy ez addig volt, ameddig lötyögtettem, ameddig mentem fel a létrán, mert ugye akkor az érzékelőjét, hogy mozgatod ide-oda, úgy azt hiszi, hogy valóban gyűlt bele valami, hát valóságban nem gyűlt semmi. Tehát ezt resetelni kellett még. Ugye windbe itt van a directionünk, ugye az irány, 17 fok per pillanat, ugye aktuális sebesség, és maga az átlag, a guszt. Barométerben is van abszolút és relatív. Alertbe meg lehet adni, hogy hol kezdjen el szólni nekünk. Hát ez majd, hogy nem felesleges. De mi van, attól függetlenül, és akkor a maximumot volt, hogy 24,5, 24,8, minimum 22, minimum 8,1 fok volt a legkevesebb. A maximum és a minimum értékek azok naponta nullázódnak, mindig csak az arra napra szolgál, amelyik nap éppen nézzük a készüléket. Ugye az eső, maga a rain, az meg gyakorlatilag ugye van óránkénti, napi, heti és havi, meg persze az összes is. De mondom, ez most becsapós érték, mert ez nem valós eső, ami esett gyakorlatilag az éven, meg az aktuál éppen. Tehát le kell most nullázni, hát csak azért is, hogy hülyeség adatokat ne vigyünk be a rendszerbe, mert be akarok regisztrálni egy ilyen kis oldalt, a Undergroundot például, és akkor fogja nekünk logolni egy külső weboldal ezeket az adatokat, és visszanézhetőek lesznek, hogy honnan fújt a szél, hány kilométer per órás az átlag, milyen magas hőmérsékletek voltak, stb. Minden szépen fog látszani gyakorlatilag, hogy alakultak ugye maguk a hőmérsékletek, stb. Ugyebár itt semmi bonyolult nincs, hát belépünk az oldalra, megadjuk az e-mailünket, a jelszavunkat, stb. Amit majd akarunk ugye jelszónak, stb. Elmentjük ezeket az ID-ket, amikre szükségünk lesz, és abban az esetben, amikor mindennel meg vagyunk, akkor be kell majd lépjünk a eszköznek a Wi-Fi-jébe, és meg kell adjuk ezeket a felhasználói adatokat a készüléknek, hogy az a mi Undergroundunk, úgymond, és akkor ott már fogjuk tudni nézni a térképen, mint például. Most csak úgy random rábögtem a térképre, és egy állomást kiválasztottam. Ezáltal láthatjuk az aktuális adatokat, konkrétan ugye hőmérsékletet, szélsebességet és szélirányt, légnyomást, mennyi eső esett, UV-index, hány watt per négyzetméter, és a legjobb az egészben az, hogyha ide beregisztrálunk, akár bemehetünk oda, hogy monthly mode, és mondjuk kiválasztom azt, hogy május, és akkor meg tudjuk nézni az egész hónapot, hogy egész hónapban hogy alakultak itt a hőmérsékletek, tehát rendesen
grafikonokat rajzol nekünk, a szélsebesség és az iránya, mennyi eső esett, milyen légnyomások voltak, itt ugye a napsütés, Solar Radiation, ez watt per négyzetméterben van megadva, és az UV index is. Ez a készülék úgy látom, hogy május 13-án, 11-én indult, tehát azóta van adat. Ha mindent rendben csináltunk, akkor el is kezdi küldeni az eszköz az adatokat az oldalra, és azok valóban meg is jelennek. Első körben nem pipáltam be, hogy küldje el az adatot, és nem is küldte el, így most már elküldi viszont, és meg is jelennek itt a dolgok egyébként úgy, ahogy az szükséges, és rajzolgatja itt nekünk a grafikonokat is szépen csendbe. Természetesen ugye sok adat még nem áll rendelkezésre, mert pár másodperc alatt még sok minden nincs. Kihasználva ezt a kis szélcsendet, megkísérelem levarázsolni onnan az új piroskát, ugyanis el akarom vinni Sándornak, őnála is teljesítsen már egy kicsit, és nekem meg lesz egy új változatom, amelyet szépen beindulunk. Attól függetlenül mondom, a szélpercek az egy kicsit elmaradt, de majd pótolni fogjuk a dolgokat, úgyhogy most leeresztem őt gyorsan. Immáron már lent is van, és egyúttal szemrevételezhetjük egy kicsit, hogy minden rendben van-e vele, tehát túl sokat ugye nem kellett piszkálni. Hát itt minden problémamentes gyakorlatilag egy az egybe. Hát egy nagyon könnyű szerkezetről beszélünk. Ezt nagyon-nagyon jól kitalálta a Microbi, ezt a szerkezetet, hogy körbe tud fordulni nyugodtan minden probléma nélkül akárhányszor, nem csavarja fel gyakorlatilag a vezetéket, stb. Úgyhogy hát nagyon patent kis rendszer, azt kell, hogy mondjam. Egyedül ugye az uszony az, amit ugye hát rendesen meg kell hosszabbítani, mert különben nem tud tájolni. De az új változatban már ezt a problémát javította. Lapátok minőség egyébként kellemesen jó, azért úgy óvatosan kell vele bánni, túl függetlenül, de nem volt gond egyébként. Úgyhogy leszállhatott volna, ha nagyon akart volna, mert rendesen pörgött. Na leszedem, és akkor visszük Sándornak közbe. Konkrétan június 15-ét írunk, amikor ezt a videót rögzítem. Ahogy felkelt a nap egyébként, rögtön megindult vele együtt a szél is, és hát ugye kisebb-nagyobb lökések formájában jelentkezett is. Hát nagy termelések nem voltak, viszont ahogy megy le a nap, úgy megy el a szél is, gyakorlatilag mostan már csak nulla. Az irányunk az maradt a tegnapi, technikailag ugye ilyen északi, északnyugati. Hát ez szép lesz kielemezni egyébként az egész hónapot, hogy pontosan hogy néz ki, mint néz ki. És mai napon nem nagyon volt fellegünk, ezt visszaigazolja egyébként itt ez a görbe is, hogy olyan szép egyenes, hogy csak na. Semmi fűrészfogat nem vitt bele. Összességében tehát a készülék az nagyon-nagyon szépen működik. Ugye 2 felületre is lehet regisztrálni, az egyik a Wundergrund, a másik az pedig a Weather Station. Hát felesleges 2 helyre regisztrálni én szerintem, foglalni csak a tárhelyet, hát egyetlen egy tárhelyről is lehet nézegetni ezt a dolgot. De egyébként ugye itt van előttünk minden adat, annyi, hogy itt nem tudunk visszalapozni az időbe. Tehát itt a hőmérsékletek azok naponta nullázódnak, tehát mindig ugye az új minimum-maximum értékeket látjuk, mindig az aznapit. A szélnél gyakorlatilag óránként nullázódik, a esőnél mondjuk nem nullázódik, a light-ot azt meg főleg nem látjuk, mert ugye ott mindig csak aktuális értéket látunk, meg az UV értéknél is. De nagyon szépen működik a készülék. Ha nektek is megtetszett ez a készülék, akár meg is tudjátok vásárolni saját magatok részére is. A leírásban lesz egy link, ahonnan megvásárolható. Ha tetszett a videó, nyugodtan dobhatsz egy lájkot, és ha még nem tetted, akár fel is iratkozhatsz. Következő videóig is, na csá!